Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk a Laptiminggal egy hét után, és hát nagyon különleges kocsik állnak mögöttünk. Ne keressétek az összefüggést, mert mi sem tudjuk megmagyarázni még magunknak se, hogy mit keres a két autó mögöttünk, vagy miért ez a kettő van, hiszen az előre betervezett napunkban mindig vannak ugye hátulütők, hogy bizonyos autók lemondják, megsérülnek, elromlanak. Ezt a két autót, ezt itt kaptuk a parkolóban, ezért is nagyon jó, hogy a nyílt forgatásokon pár százan ezért kilátogattok ide hozzánk, hiszen nagyon sokan itt azonnal felajánlják az autóikat, és tényleg mind a kettőt itt kaptuk össze, és azt gondolom, hogy mind a kettővel nagyon jól fogunk járni. János, mutassuk be először a nagy feketét, mert azzal fogunk kezdeni, amiről így kamerán kívül a tulajokkal azt mondtam, hogy azért, hogyha ezt akarja üldözni a rendőr, lehet föladja. Hát elég meggyőző. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Ugyan szexi ez a kocsi. Hát meg ezen látszik az első pillanattól, hogy ebben van motor, ugye 6.2 V8 kompresszor, tehát hogy 650 lóerő, meg a 855-ös Nm. Én nem tudom, hogy fogunk ezzel körbe találni, mert nem ide terem. De egyébként meg tényleg egy gyönyörű limuzin, tehát nekem a CTS is alapvetően tetszik formavilágra, ez meg ugye a V a elmebeteg verzió. Még amit tényleg a tulajsrác mondott, hogy ugye vannak programok benne, de hogy még a track üzemmódon belül is van ötféle lehetőség, tehát majd azt így be kell konfigurálni. Igen, majd jön és segít. A kulcs van benne? Úgy van, hogy 4 program, de egyen belül van 5. Tehát ja, jó. Négyzetre lehet itt a programokat emelgetni. Csabi, ahogy ugye nem is tudtuk, hogy ez az autó lesz, és ahogy leültél, azóta nem tudod levenni róla a szemedet, én se nagyon. Nem, mert ugye ezt már láttam, nem ezt az autót, csak hogy ezt a típust már sok helyen, ugye a aktuális M5-tel, vagy a E63 AMG-kkel összehasonlítva, ugye ez a méretosztály, ez a kategória, de hogy ez annyira egy más világ így az Amerikából, ugye erőből nincs hiány, tapadásban nyilván más azért, de nagyon-nagyon kíváncsi voltam mindig is, hogy milyen feeling lehet, mert nagyon meggyőzőeket írtak róla szakemberek, és hát ha ők mondják, biztos úgy van. Úgyhogy... Akkor játszátok le, és nézzük meg, mit tudtok ezzel a CTSV-vel. Nagyon kíváncsi leszek. Megyek én első. Menjél János, melegítsd meg, amennyire. Nem félsz, hogy túl melegszik az aksi, vagy valami? Nem, akkor én bohockodhatok. Megdöbbentő, hogy ilyen pályamód, meg ilyenek vannak egy ilyen és hogy mégis mekkora izomautóban. Igen, egy ilyen utazó limuzinba. Nagyon kemény. Hát jó, mert ez az őrült sportmodelljük volt, tehát... Figyelj már, olyan, mint hogy egy erőt parkolt volna le. Hogy felfújta magát a muscle. De durva volt. Valahogy nem érzem, hogy a motor erőlködne. Tehát úgy, mint aki ébredezik éppen. Az egyenesre leszek kíváncsi, hogy ott amikor kiegyenesedik, akkor mekkorát jön. Hát azért megmozdul. Arrébb jön az a 1,9 tonna. Figyelj, az elsőre soknak hangzik, de azért manapság már nem olyan rossz, igen. Igen, az az igazság, már kezdjük megszokni ezeket a számokat. Meg villanyautónál 2 tonna fölött beszélgetünk általában. Bőven. De hogy a M5 meg az E63, tehát azok se pehelysúlyúak, oké, azok összkerékhajtással, de akkor is azok is inkább 2 tonna környékét karcolják. 98-as átmeneti sebesség is elvette, nem mert átküldeni. Igen, szerintem itt nincs tapadás. Igen, valószínűleg a tapadásra küzdik, igen. Cserébe meg, amikor kiegyenesítette és rárugott egy komolyabbat, akkor még füstölt is a kocsi. Hát... Megkapta megfelelő mennyiségű benzint. Hát gyanítom, azt szereti. Igen. Rohadt szexin néz ki ez a kocsi. Nem tudom, hogy manapság itt a 6-7-800 forintos benzináraknál meddig lesznek ilyen autók. Igen, meddig fogják ezeket használni. Képzeld el, már nem az első kedilekünk, mert már egy sima CTS-sel, azt hiszem egy 3.6 V6-tal mentünk. 49.3.
187. És annál azt hiszem ez 3.6 V6 volt, annál hát majdnem 4 másodperc, igen. Ja. És ez körülbelül mire elég nekünk, belemegyek a szedánokba. Ki a Stinger? Stinger GT. Igen. Model S85. Igen, Insignia 2 Igen, Turbo. ott vagyunk. CLS 400. Nyilván egy M5 vagy egy E63 úgy tűnik azért gyorsabb ennél, de hát mondjuk a 6 éves gumi nem sokat segít, de Persze. majd mindjárt jönni el. Igen, meg tudjuk a... De hangra nem sok gázt tudott adni. Igen. 49.366, ami a másik életünkben használt Cadillac sima CTS-nél 103.6 V6 volt, ha jól emlékszem, annál 4 másodperccel gyorsabb. A totál listában pedig olyan ellenfeleket találtunk neki, mint Model S85 vagy Stinger GT, amikkel ilyen egyformákat megy. Azt láttuk, hogy azért a kigyorsítással szenvedsz elég rendesen. Igen, szerintem ehhez is már az a gumi megérett a cserére, és mivel iszonyat nagy tömege van a kocsinak, ugye elcsúsz, ha nincs tapadás. De majd ha mész fel, szerintem te váltogass, mert én automatába hagytam, mert nagy átlagban... Itt nagyon sokáig várt. Nem váltott fel, én úgy mentem is végig az egyenesen, hogy ugyanabban a fokozatban hagyta. Aztán próbáltam belenyúlni, tehát hogy inkább szerintem hamarabb manuálban, mert ő ilyen nagyon gondolkozik. És én azt találtam így észrevenni, hogy alul nem olyan erős, hanem ha minél jobban nő a sebesség, onnan jobban engedi rá a teljesítményt, mert az egyenes közepén kezdett el, mint a barom menni. Aha. Odáig így próbál ilyen, tehát hogy nagyon furcsa vezetni egy picit. Hát lehet, hogy hülye biztos, hogy az elején még nem ad mindent. Hát de most mindenki van kapcsolva, de így is szerintem ugye annyira félnek tőle, hogy itt 650 lóerőt keresztbe állna lépten, ahhoz képest egész éveken végig tudtam menni. Igen, a váltó. Váltó, igen. Első kör 49,290. 1 tized. És a teljes idő 1 perc. Ahhoz képest, hogy nekem nem váltott fel. 309. Viszont a két körön meg a tied. Hát ott most a sikán után... Ja, mert a sikán után elúszott, igen. Ezzel egy helyet nyert az abszolút listában, az pont a Stinger GT. Ami gyakorlatilag formavilágra szedánként legalább ellenfele, igen. Csak hát fele ennyi lóerő. 1 tizedet még sikerült faragnod az első körön, aztán a sikán utáni kanyarodnak köszönhetően már 2 körbe kikaptál, mert ott hallottuk, meg láttuk, hogy volt valami szitu, de
most lementél ugye akkor 49.296-ra, ami egy helyet jelentett az abszolút listába. Az pont a Kia Stinger GT egyébként, tehát az még majdnem, hogy azt mondanám, hogy formában ellenfél. Milyen volt a szitu? Én próbáltam kézzel váltani, de így is, Így tehát sem. azért mire 2-esből 3-asba átvált, addig De legalább elszámolsz átvált. 10-ig. Igen, nem tudom jobb-e. Bődületes ereje van, tehát amikor fokozatban van és éppen dolgozik, akkor irgalmatlan. Hát valószínűleg nem véletlen a facelift-tel a váltót azt elfelejtették. Nyilván hétköznapokban ez nem lehet zavaró, mert gyakorlatilag nyomatékból gyanítom mindent megold. Figyelj, amikor elkapja hátsó egyenesbe a nyomaték, figyelj, 139-ig lenéztem, Isten, ez nagyon megy, de tényleg nagyon ment. És megáll és befordul, tehát úgy meglepően egyébként nem volt rossz szerintem, vagy nekem most úgy működgetett, darabosan lehet kicsit vezetni. Próbáltam ott egy kicsit csúszni vele, de megcsúszik, aztán utána hirtelen rájön, hogy jaj, akkor elveszi kicsit a gázt, és aztán utána, amikor úgy érzi, hogy rendben van, akkor megint visszaadja, és azért nem nagyon lehet, vagy én nem tudtam vele folyamatosan csúszni, ezt valószínűleg, vagy még valamit ki kell kapcsolni, átállítani, nem tudom micsoda, de próbáltam vele egy picit így csúszkálni így a vége fele, de azt így ilyen szempontból nem adta. Áttesszük a hajtást előre, összenyomjuk a járművet, és leveszünk 900 kilót körülbelül a kocsiból. Mindjárt jövünk vissza reklám után. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor újra Jánoshoz fordulok, hiszen nagyon sokat fogunk változtatni, és hát ez az autó is, amit most kaptunk, azért messze van a szériától, és egyébként egy slalom versenyző csapaté, ahol csajok is versenyeznek még hozzá elég jól, mert ha jól tudom, akkor amin elindulnak, ott általában elő szoktak végezni, és ezt tudjuk jól, hogy ez a Mini, ez mindig is egy go-kart vezetési élmény volt, tehát szerintem ez nagyon jó alapból is szlalomozni, pláne úgy, ahogy ehhez hozzá van nyúlva. Hát igen, meg ugye ez hogy mondjam, az újkori minikből a legelső mini, ami még mini-mini. Mert a legutolsó, a mostani mini már ehhez képest akkora már maxi. De ugye ennél kisebb meg a legendás mini, tehát hogy ez egy átmenet, ugye ez az 1.6 kompresszor, és ahogy tudom, a motorhoz nem is nagyon lett nyúlva. Ez a 163? Igen. Viszont ugye, ahogy látod, mindenki van belőle dobálva, ugye bukócső van benne. Szlalomra nem tudom, miért kell bele két ülés, de gondolom szoktak vele autózgatni is. És nekem ami megütötte a fülemet, hogy mivel egy tűvvizsgás meg minden, ennek majd lesz rendes rendszáma. Tehát ugye ez Németországban rendszámos autó. Ezt a mai napig én nem tudom elképzelni, hogy nálunk miért nem lehet. Ami jobbá csinálsz egy autót, az általában miért gond, de ugye ha egyszer Németországban levizsgázott, ebben talán Csabi jobban képben van, akkor utána itt el szokták fogadni. Igen. Elvileg de Igen. akkor be kell, hogy legyen egyezve szerintem minden ilyen módosítás. Igen, és ott meg is csinálják, tehát hogy az a jó. És ugye amúgy meg így, hogy amúgy se egy nehéz autó, első kerékhajtás per, ugye láthatóan ültetve van, másik futómű, igen. Tehát hogy minden így még egy kis okosabbra, ugye meg ez az számunkra eddig ismeretlen márkájú gumi. Valino, Semi-Slick, és állítólag nagyon jó, 4 versenyt kibírt már, és árérték arányban azt mondja a tulaj, hogy egy jó választás. A Semi-Slickkel ez egy ilyen nagyon jó pofaszlalom autó lehet. De ugye odafigyelés van, mert Team Dynamics felni is van, tehát mindenre próbáltak azért. Hát figyelj, alapvetően rugózatlan tömeget érdemes csökkenteni. Főleg ilyen kis autóknál szerintem minden apróság számít. Most fordulok a BMW Mini, Porsche és minden egyéb szakértőnkhöz, aki imádja ezt az autót, vagy hát legalábbis tudom, hogy nagy kötődése van hozzá, és nagyon szeretsz ezekkel versenyezni, vagy ezekkel menni. Mentem már egyébként, ugye ebből az R53-ból ebből volt márkakupás autó, és olyannal én mentem is, nem versenyen, de volt, amikor üzemeltettünk olyat, nem itthon, és volt szerencsém több ízbe is versenypályán menni vele, és nagyon, nagyon harmonikusan vezethető, tök szuper kis autó volt, tényleg élvezetes volt vele minden kilométer, hát tényleg a mini vezetési élményt hozta versenyautóként is, úgyhogy hiába elsőkerekes, nagyon jó poén tud lenni. Nem tudom, itt valahogy nálunk a minik egyébként nem szoktak kiemelkedően jól teljesíteni sajnos, de remélem, hogy most így ezzel a felkészítéssel sikerül megtörni ezt az eddigi
trendet, és most már végre egy olyan eredményt látunk Minitől, ami a szívünknek is jól esik. Miközben lejátszátok, azért elmesélem a nézőknek, hogy játszátok le, hogy ki kezd, hogy a Janinak is, és nekem is volt szerencsénk menni ezzel ilyennel versenypályán, versenyautóval. Az R56 volt már ez igen, utáni. igen. Én tudom, hogy 160-nal estem be a homokba, de mindegy. Nem érdekes. Itt nem megyünk 160. Hát ez a szerencse. Csabi, te döntesz. Én? Akkor megyek. Menj, melegítsd meg. Janinak jó legyen, tudod. A kommentelőknek mondanám előre, hogy előről, aki hallgatja a hangját, lesz egy kis kifújó hang, igen, egy picit kifúj a kipufogója, mert a versenyen most éppen szétugrott a tömítés, de ez nem befolyásol bennünket, úgyhogy mielőtt ezt elkezdenétek bepötyögni, teljesen fölösleges, mert tudok róla. Elég hosszú volt a fokozatártétel benne, azt néztem. 1 és 2-es között viszont 59 volt a mérési ponton, az meg egyébként nem rossz gyorsulás ahhoz képest, hogy 2 kerék hajtsak. Lesuttok. Ja, fölveszi ez így a hangomat. Spórolok a hangommal, megmondom őszintén. Kezd elfogyni. Azt nézem, hogy ha rá lenne ültetve az elejére, gondolom, az a slalom beállítás miatt van. Csomó kupásoknál is így csinálták, amennyire lehet. Ugye minél nagyobb tapadást akarsz elérni meg, hogy jobban be tud kormányozni. Hát én meg magyar után. Majd lesz vele valami. De nekem az a furcsa, hogy egy icipicit lágynak tartom az elejét. Ja, hogy hullámzik. Igen. 96 az átmenetie, az egyébként az, ahhoz képest, hogy mennyivel kevesebb lóerő. Ez nem olyan rossz. Hát ott megkerest az összes fokozatot. Tesztautó volt, mert ugye nem majd gyerek. Utóbb mindenki szeretett és mindenki jobban akart velem menni, csak hogy az annyira újdonság volt, amikor visszatért a Mini, és egyből ilyen vadállat volt belőle. Kíváncsi vagyok, őszintén szóval. Mérés első kör 49,634 ezer. Teljes idő 1 perc 33,680. Volt egy Cooper-essünk, ami 49,488-at tudott, és azelőtt viszont csak a Countryman van, már hogy a VRC. Már hogy csak úgy mellékez. Jó, ha hozzátettem. Egyébként meg a 49,634 a nagy listában az például a 370Z Slickesnél, az Astra F pályaautónál, Macan Turbo, EP2-es Typer, ilyenek környékén van. Mentetek 1.8-as Slalom NB MX-5-tel, az 1/10-del gyorsabb, ha már itt a slalom bajnokságon belül akarunk beszélgetni. 49,634, épp mondtam a nézőknek, hogy mentetek Slalom 1.8-as MX-5-tel, az 1/10-del gyorsabb, de egyébként 370Z Slick, EP2-es Typer, Astra F pályautó, ezeknek a környékén van ezzel az idővel, és a Miniken belül pedig a harmadik időt tudja hozni. A Countryman VRC mögött van egy sima Cooper-essünk, ami azért 1,5-del gyorsabb ennél. Te is felröhögtél, hát el kell mondanom. De nekem a VRC-t sem mondta, hogy egyébként csak a Countryman gyorsabb nálam. Milyen Countryman? Ja, VRC, ja jó. Milyen az élmény? Figyelj, egyébként nagyon jó, tök jó fordul mindenhol. A fékre mondanám inkább azt, hogy ilyen lassító berendezés. Ja. Tehát, hogy az nem olyan erős, mint PZK kártyán. Tehát így gondolsz rá, és... Van új izém. Nem tudom, mire lemegy, már föl lesz, de van új nyergem. Sokkal nagyobb, hogy megálljon. Ja, féknyereg. Jó. Bocsánat, igen. Szóval, hogy a fék, de viszont cserében nem is kell sokat használni, mert viszont ha gondolsz egy sebességet, az úgyis elfordul. Tehát, hogy nem kell nagyon
gondolkozni túl sokat a féken, mert tök jól elfordul. Úgyhogy nagyon-nagyon vicces, próbálj minél jobban felgyorsítani, és azzal elfordul. Ez jó. Lóerőszinten egyébként ahhoz képest nagyon jó volt az átmeneti sebességed, mert azt hiszem 98, és egész jól értél oda. Mert a kanyarba is simán elfordul, és kész. Tehát, Na megyek, mert csak hangoskodik itt az autó. Ezzel a csávóval. A fék, mondom, ami meglepő, arra figyelj oda. Úgyhogy de nagyon jó fordul. Annyira semlegesen, vagy kicsit túl stabilis a hátulja, nem csinál semmit, csak szépen jön utána. De lehet, hogy ez csak nekünk. 2 körön megveri 2/10 a VFTS-ünket. Csak hogy még olyan autót mondjak, ami népszerű. Ami erősebb és állítólag. De BZ handikártyát megveri 1 körön. Hűha, 3/10-del, hát mindjárt haza is megyek. Mondom, pedig a fék az hasonló ezen is. Az milyen érdekes egyébként, hogy egy körön kap fél másodpercet a VFTS-ünktől, 2 körön meg megveri. Igen? Aha. Ez érdekes. Az eléggé. Igen. Hogy akkorát adtatok nekem második körön. Biztos az átmenet vagy valami. Szóval egyébként nagyon stabil, nagyon jó móka, és elhiszem, hogy például így szlalomozni, meg így Tök jó. kicsit Igen. a vezetgetést jobban elsajátítani, elképesztően jó buli. A Janina és meg nálad is azt mondtam, hogy a 1 és 2-es között azért van hosszú. Tehát, hogy elég hosszúak a sebességek. Jó, hát ez nem baj, hanem tény. Hogy mondjam, tehát ez ilyen. Egyébként harmadikat használsz főleg, vagy másodikat? 2-3. 2-3. Muszáj 3-ast is váltani, meg aztán vissza. Mit tud az egyenes végén? Nem tudom. Nem nézted? Nem. Nem szakad le a fejed, tehát Hát jó. nem tudom. Ott általában már csak akkor van időm látni, hogyha Edent az hülyeség. Yeah. Csak akkor nézel, amikor nagy digit szám van kiírva, mi? Igen. Visszaváltásra szenvedett János. De látod, ő se cizellálja túl ezt a lassítás kérdést. Nem. Befordul és jön utána. Gyorsan Én nagyon voltál. szépen finoman beúszik utána a hátulja. Azt néztem, aztán Jani elmagyarázta, hogy nagyon rá van döntve az elejére, és mondta, hogy ez nagyon sok mininél van így, hogy a tapadás meglegyen, és az a hátulja majd lesz valami címmel, és azt mondta, hogy sokan használják így pályán is ezeket a kocsikat. Ott szerintem a váltással volt Igen, valami hát megint. attrakció. János küszködik a váltóval. Hát tudod, most már automata. Régen csak az volt baj, ha jobb kormányos és bal kézzel kell váltani, most már eleve ez a váltás. De már nem is akar visszaváltani másodikban, én nem? Igen, látom, most már nyomatékból megy. Igen. És első kör 50,63 ezred. 4/10. Teljes idő 1 perc 35,662. 4/10, ami egyébként egy 20 helyet számítana abszolútba. Úristen. Nagyon durva. Hát meg az, hogy 49.600-al a 227. Az inkább baj. 50-en belül is Az 50-en már. belül vannak a sportautók címmel, Igen. mit mondtuk 2012-ben. De végül is akkor ez így Hát abszolút, még nem hazudtunk nagyot. Nem, abszolút. Úgyhogy szerintem arra a célra, amire ez való, arra ez egy nagyon jó kis gép. Kicsit határozottabb fék lenne, lehet, hogy jobban orra állna, vagy persze, de akkor lehetne még forszírozni a tempót. Hozzátéve, hogy lehet, hogy akkor még túlfékeznénk, mert Igen. mindig arra jössz rá, hogy jó, befordul, Így de legalább, is elfordul. így legalább kicsit magadra húzod a kormányt, félsz, de kigyorsítasz. Igen. János 4/10 kaptál az első körön, a második köröt inkább nem részletezném. Milyen volt a menet? Mert küzdöttél a váltóval. Igen, a 2-es nem tudtam húzni, hogy a második, harmadikba sikerült így végigurulni. Nem tudom, olyan furcsa. Egyrészt én nagyon sokat jártam ilyennel, szerintem ez nincs 163 lovas. Lehet, hogy azért még kifúj vagy minden, de hogy nagyon nem úgy megy. Tehát, hogy ez egy ilyen méregzsák volt az én tudatomban, most meg egy ilyen kellemesen gyors riggat szindróma. A féket tényleg furcsa, hogy nagyon lent fog, de gondolom így jó, mert allig töröd meg a lendületet vele. Csabi ugyanezt mondta, hogy nem fékezett túl. Igen. Alapvetően jó, nekem picit lágy az eleje, olyan bebillen. Tehát én jobban szeretném, ha még merevebb lenne, és akkor így nagyon el lehet
így bebillen az eleje, és utána néha megtapad, akkor a hátulja is kicsit megmozdul, de aztán utána visszamegy a helyére. Úgyhogy kicsit furcsa nekem. Én más ilyen setupra számítottam, hogy egy ilyen überkemény autó lesz, és akkor, mint ahogy a Slalom MX-5 is volt. Úgyhogy a párkanyar után megszoktam, hogy azt nem úgy kell vezetni, ez egy ilyen kicsit billegősebb, és akkor utána már csak a váltóval volt, mondom. Minden esetre azt gondolom, hogy mind a két autó önmagában kuriózum volt és különleges. Persze. Imádtuk is őket, reméljük, hogy ti is. Jövő héten is tartsatok majd velünk, addig pedig kövessetek Instán, YouTube-on, Facebookon. Találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.